Zadnú pricvakni k sebe. No, z oporou. To je napínač. Z oporou? Tak? A teraz citlivo predný. Bacha. A drž to v strede, víš, Nerušte Kamila. Ja tiež nie. Kurník, mogaš ňuľak a staň. Mám vysoko tú pušku, vieš? Pierwsze 3 kontrolne. Ale one się dosyć. 13 rán. 3 razy? 13. 13. 13 razy strzelasz, Prvé 3 3 pierwsze możesz obejrzeć, Aha, czyli po a każdym z z, 13 czyli po każdym z pierwszych 3 możesz sobie zobaczyć, tak? tak. Poprawić. A rátajú ne 13, ale 10. Użyć wątek seksualny tego fantazji strzelców. Napínať? Napínať. A možno. Už není až taká jemno. Zakładamy na Hyde Parku temat seksualnej fantazji o strzelców. Laci, môžem? Devina na jednej. Že to nemôže ísť ze strzelanie. Na ono, vieš, ja to netlačím do neho. Vymer nábor. Dobre, nevadí. Najbližšie. No čo, ideme krátkými flintami, Mičo? Ideme preniesť. Ja nejdem, ja si to idem skúsiť dopraviť. Dobre, ja som... Daj 3 rany a už. Vidíš niečo? Pandeláka, neviem, kde ho máš. Úplne pravý. To viem, ale kde je diera. Tak puste Poliaka, či to... Máš to... Devina, Pravo na tretie. devina, Pravo, hej? Tak pozeraj. ale vysoko, Jemne. Tá prvá je vysoko len máš jemne ísť pravo. takých 3 cm a tá 3 druhá je... cm a 3 cm doprava. Si pamätaj, kam mieríš. Ty si strelil, Vlado. Idem Vlada pozerať. Táto bola... Ten má zelenú zápalku, to bude nejaký iný. No. Ez itt Lubos, aki nem csak kovbolyból jó, hanem long range-ből is. Na most neked van. Ezt hozzá. Nem. Az, hogy nincs hátsó. Jó. Sőt, megugatom, hogy idén beszóltam, de nekem nem szólt se. Az azt nem így volt. Feri, našiel si kameň? Feri, našiel si kameň? Remeň si našiel. Mindenki. Na. Összes lengyel. Ja nem mondtad, hogy mondjam. Na, hát kedves lövésztársak, akkor ezennel a 7. Magyarországos nyílt bajnokságot, Western bajnokságot lezárjuk, vagy bezárjuk. Nagyon jó eredmények születtek, amennyire tudom. Nagyon köszönöm mindenkinek a részvételt, a segítséget, amit a verseny során nyújtott, esetleg mondjam majd belőle valamit is. Jó? Vážení priatelia, vítam vás na ukončení 7. ročníka maďarského závodu, maďarského majstrovstva. Nagyon szépen köszönöm, hogy mindenki a nehézségek, a meleg, a terepviszonyok és minden ellenére kitett magáért, és tényleg a lehető legnagyobb biztonsággal zajlott a verseny. Veľmi pekne ďakujem všetkým, že všetci sa snažili i napriek teplému počasiu a zlému terénu, že sa všetci snažili dodržať bezpečnosť v zaobchádzaní so zbraňou. Remélem, hogy mindezen körülmények ellenére senki nem érzi csalódottnak magát, vagy elégedetlennek, és mindenki jól érezte magát. Dúfam, že všetci sa dobre cítili
že nikto není sklamaný z toho, aké bolo prostredie, aké boli výsledky. Gyerekek, itt van Balázs! Még ott van a követ. Mert minden követ. Nagyon jó. Určite. Aki már kapott... De rifle zbrane. Megvan? Meg. Oké, köszönjük. Speed International. Van egy Spirit of the Game külön díjunk, melyet egy olyan embernek szeretnék átadni, aki szívét, lelkét beletéve dolgozott itt a lőtéren azért, hogy mi jól szórakozhassunk. Soha semmire nem mondott nemet, bármit tudtunk kérni tőle, és őt úgy hívják, hogy Horst Gunner. Én? Hvala cenu za mimoriadne úsilie preteku dostáva. Köszönjük szépen még egyszer a segítséget. Még ez is? Köszönöm. Nincs másik. Még egyszer. Nélküled nem jött volna létre. Cowboy magyar. Cowboy magyar. Jó. Cowboy International. 49er magyar. 49er International. Van egy Silver Senior győztes. Frontiersman. Idanyik se úsznak meg. Gunfighter. Zsibadok, csináld már! Laci! Hát teraz VPN mindenki. Frontier Cartridge Lady. Senior. Wrangler magyar.